tanulási folyamatot, illetve azt, hogy hogyan gyakoroljunk, hogy illusztráljam. Mert nyilván egy pályaközépső vagy zenitén járó énekes teljesen máshogy áll hozzá egy darabhoz, mint egy pályakezdő. És most próbálom azt is reprodukálni, hogy amikor én pályakezdő voltam, és egy Cerina vagy egy Cherubin áriával birkóztam, akkor vajon mit csinálhattam rosszul, illetve mostani fejemmel, hogy gondolom, hogy jobban is csinálhattam volna. Először szeretnék egy kicsit a Mozart szerepekről beszélni, hiszen ez az énekeseknek és a szopránoknak mindenféleképpen a törzsrepertoárját képezi. Ezekkel az áriákkal az ember mindig találkozik, sőt, sokszor úgy érzem, hogy túlságosan korán találkozik, amikor a tudása még nem megfelelő arra, hogy két hangot olyan tisztán kössön össze, ahogy ezeket a klasszikus stílusban elvárható lenne a vokális interpretátoroktól. Ezért most szeretnék arról beszélni, hogy én hogy találkoztam a Mozart szerepekkel. Amikor én elkezdtem 20-21 éves koromban professzionálisan énekelni, tanulni, nagyon sok előtanulmány után, tehát nekem a zenei fogyasztó igényem nagyon magasak voltak, és én rögtön nagyon bonyolult darabokat szerettem volna tanulni, végül is vissza voltam tanácsolva ilyen számomra uncsi áriákhoz. Ezt nagyon szeretném megmagyarázni, mert ezt nagyon szégyellem, ezt a hozzáállást. Miért éreztem ezt nem egészen inspiráló feladatnak, hogy ezekkel a korai Mozart áriákkal, vagy hát kezdőknek ajánlott Mozart áriákkal megbirkózzam. Utólag az a tapasztalatom, hogy nem az énekszólam bonyolultsága teszi vonzóvá az énekesnek a eléneklendő áriát, hanem az, hogy az akkordok milyen bonyolultságúak és milyen emocionális érzéseket keltenek bennük. Ezt tulajdonképpen a popslágerek előadóiban is ezt érzem, hogy legyen egy pár olyan nagyon érdekes akkordváltás, és ő abba érzelmileg bele tud kapaszkodni. Amikor klasszikus akkordrendszerű darabot tanul az ember, az az esetek nagy részében egyszerű. A klasszikának ez a letisztult, bizonyos szigorú szabályrendszer szerint megállapított akkordrendszere nem vonzó, vagy ritkán vonzó egy fiatal művészpalántának. Én is jobban szerettem Bachot gyakorolni, mint könnyű helyint, mikor zongorázni tanultam. Ennek az az oka, hogy a magban sokkal több volt a váratlan akkord, a barokkban egy effektusként használták ezeket az akkordokat, amit aztán a klasszika elsimított, és sokkal tisztábban próbálta a klasszika szabályrendszeri szerint megfogalmazni az adott darabot. De mivel én egy lírai szoprán hangú voltam, és hát meg kellett tanulnom professzionálisan énekelni, ezért azonnal olyan áriákat kaptam. Nagyon visszatérnék arra, hogy nagyon rövid időszak volt a felvételi előkészítése előtt, tehát olyan áriákat kaptam, amit magabiztosan el tudtam énekelni, de már kvázi opera ária volt. És akkor ilyenkor mégis kérdeztem a tanáraimat, hogy milyen áriák jönnek szóval, és akkor mondták, hogy jaj, hát akkor a kicsit mélyebb hangülésének a Cherubin, hát mindenképpen a Cerlina, és hát esetleg az Omnio Babbino Caro. És anélkül, hogy bármilyen metódust kétségbe vonnék, a mai eszemmel én ezeket az áriákat soha nem adtam növendéknek, és kerestem a fiatalkori Mozartokban például olyan áriát, ami hasonló egyszerűségű, de nem jó szó, hogy nem olyan elcsépelt, szóval mindig szembe kerülök saját magammal, hogy máshogy lehet érdekes az az ária, és érdekes módon könnyebben meg tudtam tanítani a növendéknek, mint hogyha Cerlinát tanítani. És amikor én elkezdtem a Cerlinát tanulni, akkor döbbenten konstatáltam, hogy milyen rohadt nehéz. És ezt felnőttként is, hogyha én ezt az áriát tanulom, belefutok abba, hogy a Cerlina Batti Belmazetto című áriája egy olyan eszenciális gyűjteménye a vokális nehézségeknek, amit bizony pálya delelője levő kollégák is nem mindig 100%-osan tudnak megszólaltatni. Először is maga a hangterjedelem egy olyan standard, amit néha magas mezzók is megszólaltatnak, volt erre már példa a Teresa Berganza, például a híres Ponel-féle filmben,
de egészen könnyű lírai szopránok, vagy akár a légizenében járatos, szinte fátyolszerűen karcsú lírai szopránok is meg tudnak szólaltatni. Mi jelentette akkor a problémát? Már sokszor meséltem arról, hogy nekem egy olyan hangom volt, ami bizonyos lágében nagyon le volt terhelve a mutálás alatt, tehát nekem az is komoly erőfeszítésbe kellett, hogy a középláge összefogott legyen és csengő, ugyanakkor a magas lági ne domináljon, mert a klasszikus zenében a legritkább esetben van arra kiegyezve, hogy a magasakat jól be kell bikázni fortéba, és a mélyeket csak elpirinczkázni, általában fordítva szokott lenni, egy telt és puha és sallangtalan középlágéra, csak éppen ízléssel oda-oda pöttyintett magasságok szoktak megszólalni. Ez nekem személy szerint marha nehezen ment. És azt hiszem, hogy ez a rossz érzés annak az oka, hogy azok a Mozart szerepek, amik bizonyos korban nagyon nekem valóak lettek volna, elkerültek. Kikerestem azt a kottát, amiben alternatív áriák lehetnek a standardek mellé. Ez egy amerikai kiadású Mozart ária kotta, és amikor én ezt az antikváriumban megvettem, akkor rögtön az utolsó oldalon találkoztam vele a Si Madonna altro amore Ascanioába című áriával. És ez például egy olyan ária volt, ugyanolyan a hangterjedelmű, mint a Cellina, de teljesen más zenei eszközökkel. És akkor éreztem azt, hogy tulajdonképpen a mozarti életmű, vagy a klasszikus életmű sokkal inkább tele van olyan darabokkal, amik ismeretlenek, amiket nem baj, hogyha gyötör a delikvens, és nem fogja teletömni olyan kezdőhibákkal, ami után az egész életében meg fogja azt akadályozni, hogy azt a bizonyos áriát akár hibátlanul vagy szabadon interpretálja. Majd bemutatjuk ezeket az áriákat. Itt van a Momus Cerlina, amihez vissza szeretnék térni, amit nem énekeltem el. És most már utólag azt bánom, hogy ezek a kimaradt lírai szerepek, rossz, hogy nem énekeltem el őket. Én egy nagy drámai tragikaként gondoltam az életemet fiatalkorban, igen, mindenféle ilyesmivel. Ez egy nagyon nagyfokú tévedés volt. Tehát az sokan kegyetlenül szokták mondani, hogy a hangfaj az nem kívánság, hangverseny, nem a vágyak osztják a szerepeket, hanem az akkori éppen vokális tudás vagy a vokális állapot. Ez nagyon igaz, és még egy olyan embernek is, aki sokszor fejjel megy a falnak, és át is üti a fejével, nem törődve azzal, hogy betöri, tudomásul kellett volna venni, és én ezért nagyon interpretálom a tanítványaimnak és mindenkinek, aki esetleg akihez elér ez az információ, hogy ne akarjunk három magassággal nagyobbat átugrani, mint amit átviszünk. Néha ebből a feszültségből keletkezhet művészi többlet, hogy én nekem rá kell feszülnöm arra, hogy elérjem azt a célt. Ez a ráfeszülés már eleve fizikai feszültséget jelez, hogy nem tudom lazán megoldani. Az a tapasztalatom, hogy mindig az a vokalitás nyer a közönségnél, amikor azt hiszi a közönség, hogy Jézus már én ez ilyen, hogy én is meg tudnám csinálni. Hogyha azt látják, hogy valaki szenved és grimaszol és izzad, és vagy kijön, vagy nem, akkor ő is kényelmetlenül érzi magát, és nem tud felhőtlenül a történettel menni, mert abban van elfogadva, hogy drukkolódja, hogy kijöjjön az a következő magasság, vagy a mélység, vagy futam, vagy bármi. Nem szabad azt énekelni, ami a határainkon túl van. Olyat érdemes énekelni, ami esetleg egyel beljebb van, vagy lejjebb, főleg fiatalkorban. Főleg amikor egy versenyre készülünk. Ez egy másik nagyon fontos dolog, és vissza fogok térni majd a meghallgatásokra való felkészülésnél, hogy mennyire fontos az, hogy belül maradjunk a köreinken, mert az emberen a stressz, az előadás izgalma, a próbaidőszak fáradtsága úgyis levesz. Tehát, hogyha éppen a határon túl akarjuk kergetni magunkat, akkor az nagyon kevés az az ember, én ilyen vagyok, de vissza is éltem vele sokszor, nem fog művészi többletet okozni, hanem el fog venni a produkció minőségéből, és végső soron kontraproduktívre válik, és kárt okoz az énekesnek. Ez egy nagyon nagyfokú önmagadba vetett hit kell, ami látom, hogy hibázik. Igen, elég erőteljes.